Végtelen és hömpölygő szeretettel köszöntöm a Mobil Arena YouTube csatornájának nézőit. A Honorról lesz szó, mert volt egy bemutató tegnap, ahol a Honor 400-ak jelentek meg. Hát elsősorban Magyarországon, de hogy ugye most egymás után jönnek ezek a Honor 400 bemutatók a különböző országokba, tehát hogy igazából mondhatjuk, hogy bemutatták. Nekünk ugye azt mondták, hogy tesztet nem lehet kirakni még 22-e előtt, ezt kell aláírjuk, viszont lehet beszélni a készülékekről, meg hát tudok nektek mutatni róluk vágóképeket, de nem is igazából a két termékről szeretnék nagyon erősen beszélni, hiszen arról majd lesznek rapid tesztjeink itt a közeljövőben, meg lesznek írásos tesztjeink a mobilarena.hu-n, várhatóan nagyon hamar, hanem igazából egy picit arról, hogy a Honor hogy áll, és ezt nem csak azért tudom nektek elmondani, mert voltam ezen a rendezvényen, és ott sok emberrel beszélgettem, hanem az utóbbi pár hétben elég sok Honor jellegű találkozón volt különböző, nem is magyarországi, hanem főleg kínai illetőkkel, akiktől volt lehetőségem nagyon sok mindent megkérdezni. Ezért egy picit abban bízom, hogy az, amit én most el fogok mondani itt a Honor 400-ak és úgy egyáltalán Honor kapcsán, azok a jelenleg elérhető összes információ birtokában egy kicsit bővebbek, mint amit egyébként úgy általánosabban tudni lehet a Honor jelenlétéről, termékeiről, terveiről, szolgáltatásairól. Na, kezdjük az elején. A Honor egy tök illusztris helyszínre tervezett egy magyarországi bemutatót, a Budapesti Zsolnai Múzeumot bérelték ki erre a célra, tényleg nagyon menő környezet, tök jól nézett ki minden, szuper volt a setup, és hát itt nagyon sok embert meghívtak, főleg a magyarországi sajtóból, és ők láthatóan minden is jöttek, mert hogy tényleg ez egy fontos termék a Honor számára, és úgy néz ki, hogy talán most így utólag, hogy már láttuk a telefonokat, meg beszélgettünk a sok emberrel, meg látjuk az árakat, azt mondhatjuk, hogy relatív fontos termék így a magyarországi piacon is, mert egy olyan gyártónak a felső-közép kategóriás telefonjairól van szó, aki ugye más, mint a Samsung, Xiaomi, Apple triumvirátus, de mégsem egyáltalán nem rossz, sőt, sok ponton kifejezetten jó. A másik dolog, ami az egész témában érdekes, hogy volt egy prebriefing, mielőtt elmentünk erre a bemutatóra. Ugye a prebriefing egy olyan esemény, amikor hát ilyen selected press vagy média emberek meg vannak hívva egy ilyen online sessionre, egy ilyen online bemutatóra, amiről nem beszélhetnek senkinek, de ott előzetesen felkészítik őket arra, hogy mi lesz így a közeljövőben. Plusz mi már ugye korábban megkaptuk a készülékeket, mint ahogyan azok egyébként bemutatásra kerültek, és ezen a prebriefingen hát a Virág Danival volt egy fogadásunk, hogy hányszor fogják mondani, hogy AI, és ez egy 30 perces prezentáció volt online. A Dani arra fogadott, hogy 40-szer, én arra fogadtam, hogy 52-szer. Egy kicsit én nyertem, mert kerek 50 alkalommal volt AI említés a prezentációban. Úgy, hogy azokat bele se számoltuk, amik nem voltak szóban megemlítve, csak kim voltak a szlájdon. Szóval, hogy hát már ott is nagyon érezhető volt, hogy az AI lesz a fókuszban. Amit a témában azért szerintem lehet tudni, hogy miután ugye hardveresen, kamerában, akkumulátorban, töltésben, kialakításban, kijelzőben nagyjából elértük azt, amit mindenki tud, és nincsenek óriási különbségek ezekben a tekintetekben különböző márkák, különböző modelljeik között, ezért aztán ugye a gyártók arra fordultak, hogy mi az, amiben ők többet tudnának nyújtani, mint bárki más, és hát a tavalyi meg az idei év hívószava az AI lett a nyerő, ami azt jelenti, hogy most innen gyártó azon nyönyörög, hogy ő többet, ő jobbat, ő összetettebb AI tud adni, mint a többiek, és eltérők a megközelítések, de az látszik, hogy tökig beleálltak ebbe a történetbe mindenhol. Aki nem beszél az AI-ról, az lemarad, aki nem csinál valamiféle AI-jal meglöttyintett szolgáltatást, az lemarad, aki nem mondja rá valami teljesen standard funkcióról, hogy az AI, az is lemarad, szóval, hogy nem lehet kikerülni ezt a dolgot, és a Honornál is rengeteg AI alapú vagy AI-t használó szolgáltatást vetettek be a Honor 400-ak kapcsán, amelyeknek egy része valószínűleg praktikus, egy másik része teljesen felesleges, egy harmadik része meg tök kezdetleges. Ja, és van egy negyedik halmaz, ami nem tud magyarul, ugye nálunk ez egy ilyen külön extra probléma. Na, ugye van két telefonunk. A Honor 400 az ugye egy ilyen középkategóriás modell, a 400 Pro pedig egy ilyen felső középkategóriás, vagy a csúcsmodellek alatt induló készülék, és nagyon nagy árkülönbség van köztük, mert ugye a 400 Pro
16 GB RAM-mal és 512 GB belső tárhellyel, kerek 300 000 forinton nyit, ami nem kevés pénz egy telefonért, pláne, hogyha Honorról beszélünk, de most már annyira nem vagyunk meglepve, tehát ez ilyen relatív standard egy felső-közép kategóriás készülékért. Ezzel szemben a sima 400-as 8 GB RAM-mal és 256 GB-os belső tárhellyel pedig 170 000 forinton lesz kapható, de most van egy hónapig bevezetési akció, ami miatt meg 160 000 forintba kerül. Ha pedig kell neked 512 GB belső tárhely, akkor egy 20-as leszel szíves rádobni, de még úgy is jóval olcsóbb, mint a 400 Pro. És ezért felmerül a a kérdés, hogy mi a különbség, és ha megnézegeted a specit, akkor azt mondhatod, hogy nem is olyan nagy ez az eltérés. Azok a korlátozások vagy kompromisszumok, amik a sima 400 mellett vannak a Pro-val szemben, azok a mindennapi életben olyan nagyon sokat nem számítanak. Ugye először is a hardware. A 400 Pro megkapta a Snapdragon 8 Gen 3-at, ami egy tök jó chipset, villámgyors, bőven elég bármire. A sima 400 pedig megkapta a Snapdragon 7 Gen 3-at, ami szintén egy tök jó chipset, és igazából az is elég bármire, viszont vannak bizonyos lokálisan futó AI szolgáltatások, amik kapcsán lassabb lehet adott esetben a készülék, de szerintem ez nagyon sok embert nem fog befolyásolni. A kamera kapcsán az van, hogy a 400 Pro az egy kamerával többet kínál, ugye mind a kettőben van egy 200 megapixeles főkamera optikai stabilizációval, ez valószínűleg egy Samsung szenzor, és egy relatív jó Samsung szenzor. A Pro-ban van egy zoom szenzor is, ami 50 megapixeles és 3-szoros nagyításra képes, ez az, ami hiányzik a sima 400-ból, és van egy 12 megapixeles, de autofókuszos és makró felvételekre is alkalmas ultraszéles szenzorunk, az előlapi kamera pedig mind a két esetben 50 megapixeles. Hát annyi a különbségi ránézésre is a két telefon között, hogy a Pro-nál így ilyen kapszulaszerű ízébe tették az előlapi kamerát, ami hát ugye mindenféle irányba kinyílik, mint a dinamikus vagy mágikus sziget, és hát ugye itt mágikus kapszulának hívják, máshol másképp hívják, de ugye ennyivel többet kínál, nem hiszem, hogy ez olyan nagyon-nagyon lényeges. Ha azt nézzük, hogy méretben mi a helyzet, akkor lehet, hogy nekem a Honor 400 a szimpatikusabb, mert az 6,4 hüvelykesre volt írva, a prezentáción igazából 6,55 hüvelykes, a 400 Pro pedig ennél egy valamivel nagyobb 6,7 incses kijelzővel jött, tehát ez egy picivel nagyobb készülék. Ha azt nézzük, hogy mi az akkumulátorban a szitu, akkor ugyanazt az 5300 mAh-órás szilícium karbon aksit kapják meg. Ha töltési sebességben nézzük, akkor viszont van eltérés, mert ugye 100 watton tud tölteni a Pro, és 66 watton tud tölteni a sima 400, a saját töltőfejével. És ezzel kapcsolatban egyébként nekem voltak kérdéseim sok ember számára, hogy miért erőltetik a sajátot, amikor már van ez a Power Delivery szabvány, más gyártók meg tudják ugrani, hogy azt használják, és nem kell vegyél egy külön a gyártótól származó töltőfejét a telefonodhoz, és akkor ugye méregettük mi ezt, és még tartanak ezek a méregetések, mert a Bone most fog bejönni majd a Pro-val, és rádugjuk mindenféle töltőkre, hogy lássuk, de mindenképpen azon, hogy kevesebb a töltési, vagy alacsonyabb a töltési sebesség PD szabványon keresztül, mint a Honor Superchargerrel, úgyhogy ilyen szempontból van különbség a kettő között, de hogyha mind a kettőből ki akarod verni a maximumot, akkor úgyis meg kell vegyed a Honornak a töltőfejét, illetőleg az van, hogy a Pro-ban van vezeték nélküli töltés is, még a simából ezt kihagyták. IP védelem mind a kettőben van, a szemvédelem meg a szipi-szupi kijelző az mind a kettőben adott. Ugye itt megint az van, hogy most már ott tartunk, hogy 5000 nitet mond a Honor kijelző maximális fénysűrűségre. Én ezt többször szóvá tettem már nekik, hogy mutassák meg, hogy mérik ki, mert nem hiszem el, mert hogyha mi rátesszük a műszert, akkor mi nem tudunk ekkora fénysűrűséget kimérni, és nekem az volt a külön szerencsém, hogy mielőtt még lement a bemutató, volt valamiért szerveztek nekünk egy interjút, pár újságíró kérdezhetett az Eric Fang nevű fickótól, aki a Honornak a product felelőse globálisan, tehát ugye egy kvázi nagy kutya, és ugye az volt a szitu, hogy megkértek, hogy írjam össze a kérdéseimet, amiket szeretnék majd föltenni egy ilyen beszélgetés keretében, és minden országból itt a régióban választottak egy embert, aki hát részt vetett ezen a beszélgetésen. És akkor összeírtam 8-10 kérdést, és visszakaptam a választ, hogy köszönjük szépen, de hogy ezek annyira fontos, meg egy picit ilyen szenzitív kérdések, hogy hát talán jobb lenne, hogyha nem a csoportos interjúba vennék részt, hanem az lemegy, és utána velem az Eric Fang külön fog beszélgetni.
ami hát egyrészt jól esik, mert ez mégiscsak egy tök frankó dolog. Másrészt meg egy picit meglepődtem, hogy akkor ezek szerint mások nem teszik fel ugyanazokat a kérdéseket, amiket én. Szóval, hogy kaptam egy külön lehetőséget, hát elvileg egy 30 perces sloton volt vele, ami aztán 50 percre duzzadt, mert több kérdésem volt, meg lassan is válaszolt, meg visszakérdeztem, és akkor egy kicsit így elhúzódott, de nem haragudtak érte, és abban pont feltettem ezt a kérdést, hogy bocs, ne haragudj, miért mondtak 5000 nitet egy kijelzőre, amikor én bármilyen műszerrel megyek rá, hát nem fog tudni belőle 2000-nél többet kiverni, és ha egy másik gyártót veszünk, mondjuk vegyük a Samsungot, ami úgyis nagy ellenfele a Honornak, és mindig támadják őket mindenféle fura marketinggel. Szóval, hogy ha veszük a Samsungot, és ők azt mondják, hogy 2000 nit, én kimérem, és az tényleg 2000 nit, ezt képesti azt mondjátok, hogy 5000 nit, én kimérem, és az is 2000 nit, akkor még kell azt mondani, hogy 5000. És hát azt mondta, hogy hát az, amit ők kommunikálnak, az a saját laborjukban mért hivatalos eredmény, és hogy higgyem el, hogy ez hitelesítve van, és én ezt el is hiszem, csak attól tartok, hogy az ő laborjukban valószínűleg egy picit drágább műszerek vannak, és ők mondjuk képesek arra, hogy egy pixelen HDR tartalmat tudnak megjeleníteni, és azt az egy pixelt ki tudják mérni valamivel, tehát mi ennyire nem mondjuk felkészültek, de közben azt is gondolom, hogy nem életszerű, hogy én egy pixelt méregessek, meg kinéz egy pixeles fehér videót egy kijelzőn, szerintem senki. Szóval, hogy inkább maradjunk abba, hogy az lenne az érdekes a számunkra, hogy ha egy teli fehér kijelzőt látok, akkor annak mennyi a fénysűrűsége, és abból a szempontból a Honor nem több, mint egy Samsung vagy akárki más, de van olyan jó, természetesen. Na és akkor ugye beszéltek a PWM-ről, ami 3840 Hz most is, ez mindenképpen örömteli, viszont a két telefon kijelzője között van egy nagyon minimális felbontásbeli különbség, de ez nem számottevő, illetőleg az van, hogy a 400 Pro az egy enyhén ívelt kijelzőt kapott, ami biztos marha menő, csak ugye nekem ezzel mindig az a baj, hogy a sérülékenysége az a magasabb, és ezt ők hát annyira nem veszik figyelembe a kommunikációba, hogy mint ahogy a Honor 400 Lite-nál most is azt mondják, hogy hát nagyon sok mindent kibír mind a két telefon, és hogy ez nagyon ellenállóra van tervezve, de hát ugye a Honor 400 Lite-nál mi azért belefutottunk egy ilyen problémába, hogy szerintünk nem volt annyira ellenálló, tehát hogy ha én ellenálló telefont akarnék gyártani, biztos nem tennék rá egy semmilyen szinten hajtott kijelzőt, de a Honornál ezt máshogy gondolják, amitől ugye a Honor 400 Pro egy modernebb, meg egy ilyen letisztultabb külsővel rendelkezik, de ez is ilyen majdnem, hogy lényegtelen dolog. A sima Honor 400 kijelzője és bőven elég király. Jó, milyen eltérés van még? Hát ugye kisebb a RAM, meg kisebb a tárhely a sima 400-ban, és szerintem ezen a ponton nagyjából be is fejeződtek a különbségek. Szóval, hogy ha nem kell neked a zoom kamera, mert megoldod a 200 megapixelből digitális zoommal, akkor minek vegyél Pro-t? Ha azt gondolod, hogy a 16 GB RAM az maximálisan túlzás, és 8 GB-tal is elég lesz, akkor simán jó neked a sima 400-as is. Ha nem igényled a vezeték nélküli töltést, akkor szintén nem érdemes a Pro felé haladjál, és hogyha nem akarsz csúcs grafikás, csúcs játékokat futtatni egymás mellett több ablakba, akkor azt nem a 8 Gen 3-nak a teljesítménye is egy picit felesleges a számodra, és bőven boldog lesz egy 7 Gen 3-mal. Az aksi ugyanakkora, és igazából az IP védelem is ugyanaz, ráadásul ami szintén ugyanaz, és mindenképpen örömteli, hogy a Honor mind a két telefonra 6 év Android upgrade-et kínál, és 6 év security patch-et is, szóval, hogy ilyen szempontból is megegyezik a két telefon, és egyáltalán nem rosszak. És ugye ez az a pont, amikor azt mondom, hogy majdnem dupla annyit én szerintem nem érdemes kifizetni a Proért, ha nincsenek egészen speciális igényeid, akkor az felesleges pénzkiadás. Ha vannak speciális igényeid, akkor viszont meg ott vagyunk, hogy 300 000 forintért azért mások is kínálnak ezt-azt, tehát ott nem biztos, hogy a Honor 400 Pro lesz a piac legjobb választása, de ami viszont eléggé úgy tűnik, hogy a sima Honor 400 az 160-170 000 forintos áron, az egy jó deal. Tehát, hogy az láthatóan úgy néz ki, hogy az össze van rakva, át van gondolva, benne van minden, azok a kompromisszumok, amit meg kell kötni, azok nem túl sok. Úgyhogy én ezt éreztem ebből az egészből, hogy a sima 400-zal lehet, hogy jobban jár bárki. Na, de nagyon erős volt az AI jelenléte, és egy picit hadd beszéljek erről, mert ők is nagyon sokat beszéltek erről. Másrészt pedig azért látszik, hogy mekkorát fejlődött a Honor ilyen AI szolgáltatások tekintetében, legalábbis ami a kínálatot illeti. De azt mondanám, hogy a Honor telefonokban majdnem minden olyan AI funkció megvan, amit más készülékekből már ismerünk, és van egy pár, amit még eddig nem látunk, de majd úgy is fogunk látni más készülékekben,
És láthatóan ugyanattól a nehézségtől szenvednek, mint mindenki más, hogy az AI még egy kicsit hülye. És erre hadd mondjak egy pár példát. Ugye egyrészt, ami ugye nem az AI hülyessége, hanem ugye a mi kis országunk kis nyelvének a marginális mi volta, hogy ugye van egy pár olyan szolgáltatás, általában azokban a telefonokban van AI, ami ilyen nyelvi modult igényel, ugye LLM-et, és hát ezt a magyar nyelvi modult, ezt nem nagyon igyekeznek, hogy megcsinálják a cégek. Ugye a Google-be bízik mindenki, hogy majd a Gemini mögé be lesz rakva egy rendes magyar megoldás, mert ugye az egy félig így kvázi megvan, tök jó lehet vele beszélgetni magyarul is, tehát mint asszisztens így kvázi működik, ilyen chat barát, de úgy azért a legtöbb AI már működik, a ChatGPT is működik, Perplexity is beszél magyarul, tehát hogy az annyira nem meglepő. Viszont amikor az van, hogy le kéne fordítani valamit magyarra, akár egy diktafonjegyzetet, akár egy élő telefonbeszélgetést, amit ugye a Samsung is már egy jó pár éve kínál, de a Honor is tudja, akkor az van, hogy hát 6-7 nyelven beszélnek ezek a dolgok, mert hogy ugye a legfontosabb, legnagyobb nyelvekre lövik rá először ezt a szolgáltatást. Na és akkor ugye kihasználtam a lehetőséget Erik Fanggal, hogy megkérdezem tőle, hogy ezzel mi van, és akkor először mondta, hogy hát folyamatosan fejlesztjük, jó, én ezt 1 milliószor hallottam már, és hát úgy visszakérdeztem, hogy jó, de most akkor tegyen egy ígéretet, mondja meg konkrétan, hogy mikor lesz magyar nyelven is beszélő AI a Honor telefonokba, és akkor azt mondta, hogy Q3, ami azt jelenti, hogy harmadik negyedév. Ez szerintem egy elég merész vállalás úgy, hogy hát már Q2-ben vagyunk, tehát hogy igazából van még egy pár hónapjuk, és utána már piacra kéne dobni azt a magyar AI-t is, vagy magyarul beszélő AI-t is. Szóval most ő ezt mondta, meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Ha eltekintünk így a nyelvi dolgoktól, és azt nézzük, hogy milyen egyéb AI megoldások vannak, akkor ugye általában ezek a képi, videós, manipulációs, generatív dolgok jönnek elő, mert ezek egy kamerás eszközben különösen fontos szolgáltatásokat jelentenek. Ugye van az egyik része, amihez nincs nagyon rálátásod, meg nem tudsz belenyúlkálni, hogy elvileg ugye az algoritmus, ami előállítja a fényképet, amit te majd utána megnézegetsz a telefonodon, azt az algoritmus is valamilyen szinten így már az AI vezérli. Ugye tipikusan ilyen a portréfotózása a Honornál, ahol ugye a teljes folyamatot, hogy hol az alany, mi a háttér, merre mozdul, mi kéne legyen éles, és egyáltalán mi a környezet, azt így egy ilyen AI cső viszi végig, vagy egy ilyen pipeline, és a végén elvileg, hogy a legjobb portréfotót kidobja neked, amit el tudsz képzelni, mert ezt nyilván majd a gyakorlatban kell megnézni, hogy mennyire stimmel. A másik pedig ugye ez a zoomos sztori. És ebben a Honornak azért már van, hát már láttunk ilyen megoldásokat a Honortól, ugye az van, hogy ha te a 30-szoros érték fölé zoomolsz, azt mondjuk azért elég sok, de ki fogod próbálni, mert úgyis kipróbálod, mert vicces. Tehát a 30-szoros érték fölé zoomolsz, az ugye még a Pro-nál is az van, hogy a natív zoom tartomány szor 10, tehát hogy az már nagyon nagy közelítés. Akkor az van, hogy miután az már nagyon gyenge lenne az a kép, amit ki tud magából ilyenkor préselni a telefon, ezért aztán ráküldik az AI-t cloud alapon, tehát nem is on-device csinálja, hanem akkor fölküldi cloudba, és akkor az van, hogy hát ugye kitalálja, hogy te mit látsz azon a képen, és így feljavítja azt a képet. És ugye ezt próbáltuk mi a korábbi Honor telefonoknál, és azon, hogy nem csak, hogy feljavítja, hanem így hozzá költ bizonyos dolgokat, és előfordul, hogy olyan dolgok bukkanak fel a képen, amik nincsenek ott egyébként, vagy hát felújít egy-két házat, hogyha mondjuk egy tájfotót csinálsz, és én szerintem ez egy aggályos dolog, és így mondtam ezt is az Erik Fengnek, hogy figyelj, értem, hogy egy szebb kép lesz az eredmény, csak nem az, amit egyébként látnom kéne, hogy ezt az ellentmondást oldjuk már fel, és akkor azt mondta, hogy hát ez a sztori ilyen, tehát, hogy amíg nincs elég adatuk ahhoz, hogy még jobban meg tudják tippelni, hogy mi volt eredetileg a képen, addig be fog halúzni dolgokat az AI. Szóval, hogy ez szerintem most is így lesz, és nyilván próbálgatjuk mind a két telefonnál is, majd biztos lesznek példáink, de ha elkezdjük a Cloud AI-t használni arra, hogy zoom fotókból jobbat csináljunk, akkor ott egy kicsit félre fognak csúszni a dolgok. De ha már kész a képed, akkor ugye akarsz vele manipulálni, és akkor erre van ilyen tárgyeltávolító, ezt ismerjük, meg van ez a képkiterjesztés, ami azt csinálja, hogy fogsz egy képet, ezt ugye a Xiaomi is tudja egyébként, fogsz egy képet, és azt mondod, hogy legyen nagyobb, és akkor a kép közepéből, amúgy az eredeti képed, kiindulva, hát én rajzol mellé valamit. Ez sokszor teljes tévedés, sokszor vagy meglepően ijesztően frankó, szóval, hogy nyilván ez is benne van,
És van nekik most egy ilyen új funkciójuk, ami az a neve, hogy fotóból készítsél videót, és ezt ugye beharangozták, hogy a világon először. Aztán este volt a Google Eye-on ugyanez, de annyira nem lepődtünk meg, mert ugye mondták ők is ezen a bemutatón, hogy ez a Google-nek a Cloud AI-jából dolgozik az ő megoldásuk is, tehát hogy igazából az, amit a Google Eye-on bemutattak tegnap este, azt a Honor nekünk előtte, egy nappal előtte, kifejezetten a Honor telefonokba. Itt az a lényeg, hogy van egy tök mindegy milyen fotód, bármi lehet, akkor egy szintén cloud alapon egy ilyen pár másodperces videót csinál belőle, elég sokat szöszöl vele nyilván, mert hát ugye mennek az adatok is ide-oda, meg ugye ez nyilván egy számítási igényes feladat, de hogy csinál belőle néhány másodperces snittet, és hát ez egyrészt rettentően látványos, másrészt meg néha elképesztően vicces. Ugye az van, hogy ez egy HD videó lesz, tehát hogy nem 4K, még csak nem is Full HD, ezt HD-ba fogja legenerálni, és amikor tehát vannak olyan szituációk, amikor nagyon ügyes. Tehát van egy tájkép, és azt mondod, hogy jó, ebből legyen egy videó, akkor olyan, mintha haladnál a tájképen, és csinál belőle egy olyan animációt, ez általában tök jól működik. Ha van egy ember, akkor már más a szitu, mert akkor hát ő próbál így mozogni, meg lehet rátenni házi állatot, meg lehet csak simán egy bútort, és akkor elkezd ilyen 3D-sen forgatni, és becsillan még az a lámpa is a tükörben, ami egyébként nincsen ott. És ugye ezen a rendezvényen, ahol voltunk, itt nagyon sok műtárgy volt, meg festmény, és akkor mondták, hogy azokon próbáljuk ki, mert szerintük vicces lesz, hogy az milyen jól fog animálni majd ezek a régi a festményeken, műtárgyakon, műalkotásokon, mennyire jól meg fogja őket mozgatni az AI. Na most ehhez képest volt olyan srác, régóta ismerem, a Fekivel dolgoznak az iFutter-esek, és ő lefotózott egy ilyen festményt, és mondta az AI-nek, hogy csináljon belőle videót, és akkor látjátok, mi van, hogy nem a festményt animálja meg, hanem bejött egy fickó, utána bejött egy csaj, egy rakás virgáccsal, akit elnyelt a másik dimenzió, és aztán még bejött egy nő is, tehát hogy ez például pont nem azt csinálta, amit elvileg kellett volna neki csinálni, hanem valami teljesen nem tudom, légből kapott dolgot oda álmodott. Szóval, hogy ezzel még lehet sokat szórakozni, meg tök vicces is, de ugye nekem az volt a problémám ezzel az egészről, és ezt is mondtam ennek az Erik Fangnak, hogy hát figyelj, igazából az van, hogy értem, hogy ez egy gimmick, és hogy lehet vele menőzni, meg hogy más telefonon nincs ilyen, és ezért halleluja. De azért lássuk be, hogy egy fotóból videót készíteni, és ott ugye adatforgalmat használni, meg ugye hát ugye nekik Frankfurtban vannak az AI szervereik, és erre is mindjárt kitérek. Tehát Frankfurtba nyönyörgetni a szervert, hogy ott dolgozzon rajta, és legyen belőle videó, hát ezt egy picit energiaigényesnek érzem, és nem biztos, hogy ugyanabba az irányba megy, amit ugye a legtöbb távközlési cég kommunikál magáról, hogy ő mennyire zöld akar lenni, meg környezettudatos, mert hogy minden boldog-boldogtan elkezd hát ilyen fotókból néhány másodperces videót generáltatni a Honor AI-jal, hát szerintem az meg fogja kicsit dobni a fogyasztást, és biztos, hogy nem egy védhető dolog mondjuk egy ilyen klímaválság közepén, és akkor erre azt mondta, hogy hát ő érti az aggodalmaimat, meg mondta, hogy appreciate your feedback, ezt mindig elmondta akkor, amikor nem igazán tudott jó választani a kérdéseimre, de hogy higgyem el, hogy hát ez nagyon úgy van kitalálva, hogy hát ez ilyen nagyon-nagyon energiahatékonyan van megoldva. És ezt most vagy elhiszem, vagy nem így bemondásra. Na és hogyha már ugye a bemondás részénél tartunk, ugye a másik aggályom, amit ugyanezzel a témával kapcsolatban felvetettem, hogy rendben, ott van nem tudom, van mondjuk egy 3 éves fiam, nincs, de tegyük fel, hogy van, és éppen van egy cuki fotóm róla, milyen menő lenne, hogyha az animálna. Nyilván az van, hogy én a saját, nem tudom, identitásommal, meg tudásommal, meg aggájaimmal, én akkor se küldeném fel egy Honor AI-nak ezt a fotót, hogyha egyébként lenne egy 3 éves fiam, de ugye hát nem csak én vagyok ezen a világon, szóval, hogy valószínűleg az emberek ki fogják ezt próbálni gyerekeken is mondjuk, meg más embereken, háziállatokon tutira, és akkor ugye felküldünk egy fotót a gyerekről valahova. Hogy ki garantálja, hogy abból nem fogják trénelni a kínai kormányzati megfigyelőrendszert. Most mondtam egy nagyon extrém és szélsőséges példát, de ugye szerintem sokak fejébe megfordul, hogy az a fotó, amit én felküldök Cloud AI-ba, az ami lesz. És akkor mondtam a csávónak, hogy ez nekem így azért egy picit így riszki, meg aggályos, meg hogy engem tehát győzzenem meg arról, hogy az ott biztonságos. És akkor azt mondta, ugye pont ekkor került elő, hogy Frankfurtban vannak a Honornak az európai AI szerverei,
minden GDPR szabályt természetesen betartanak, és hogy mindenféle szertifikációt, hitelesítést, meg autentikációt megszereztek, és tele van a pecséttel, hogy ez mind úgy működik, ahogy az elő van írva Európában, és higgyem el, hogy Európából egy bitnyi adat nem megy Kínába, és egyébként is, amint legenerálta a videót az AI és visszaküldte a telefonomra, az eredeti képet törli. És jó, ez megint olyan dolog, hogy hát bizonyára ez így van, de ugye senki nem tudja ellenőrizni. Hát ez most így kimegy oda megnézni egy AI szerver adatforgalmát, hogy micsoda megy hova Kínába. Hát valamit biztos, hogy vissza kell küldeni Kínába, és ott kommunikálnak. Tehát, hogy miért higgyem el, meg miért legyek teljesen biztos abba, hogy ők tényleg ezt így gondolják és így csinálják, még ha fel is trénelik a 3 éves gyerekem fotójával a nem tudom milyen kínai AI-t, akkor sem fog kiderülni soha büdös életbe. Erre még proofot sem tudsz találni. Ennek még nem is lesz az, hogy egy forrás lesz, hanem csak egy adat leszek én valahol a mesterségben, de ugye a Honor azt állítja, hogy nyugodtan használhatjuk, ez tök biztonságos. Remélem, hogy így van. Most mondanám, hogy mindenki a saját ideológiai, világnézeti és geopolitikai nem tudom, attitűdje alapján döntse el, hogy mennyire bízik meg egy Honor AI-ban, de ugyanígy mennyire bízol meg egy Gemini-ban, mennyire bízol meg egy Perplexity, egy DC vagy egy OpenAI-ba, tehát hogy bármit mondhatnék, az összes AI szolgáltatót ide felcincálhatnám. Nekem az AI kapcsán mindig ez az aggályom, hogy hát így a személyes dolgaim, azok hát nem szeretném, hogy nagyon sokan használják, még akkor is, hogyha mit tudom, nem köthető hozzám direktbe, hanem csak így segítettem a személyes cuccaimmal azzal, hogy ügyesebb legyen majd egy AI egyszer. Na, mindegy, ez egy kis kitérő volt. Szóval, hogy ezt is csinálják, és igen, ez tényleg egy vicces szolgáltatás, de ugye most meg tudja csinálni a Google is, mert hogy ugye bejelentették ami ugyanezt csinálja, hogy videót készít fotókból, meg promptolhatod is, és ugye 8 másodperces videót csinál, ez ugye a Google AI-on lett bejelentve tegnap, Google Ion lett bejelentve tegnap, és ugye ott még az is megvan, hogy stitchelni is tudsz, tehát hogy csinálsz több 8 másodperces videót, és utána összefűzöd őket, és akkor lesz egy kicsit hosszabb videód. Szóval, hogy elindult ez a generatív videó AI is, nem egyébként a Google kezdte el, rengetegen csinálják már különböző startupok, meg kisebb AI cégek, de most már ugye beemelték így a mainstreambe, úgyhogy tele leszünk ilyen AI videókkal, már most is tele vagyunk, de még jobban tele leszünk, mint eddig, meg valószínűleg a Google megoldása nem ügyetlen, tehát hogy az nagyon hihető videókat fog összeállítani, és éppen ezért van a Honor telefonokban egy ilyen AI deepfake detektor is, ami hát ugye azt csinálja, hogy elvileg szól neked, hogy figyelj, az, amit nézel most content, azt szerintünk egy AI-jal állítottak elő, az is lehet, hogy milyen kell, szóval, hogy ez egy picit ilyen, tudod, ilyen, hogy csináljuk is, de közben meg így szólunk is, hogyha mit csináltuk, meg na mindegy, szóval egy kicsit ez ilyen ambivalens dolog, de minden esetre ilyen szolgáltatás is van. Egyébként Magic Portal, meg az összes többi bigyó benne van, amit a Honor telefonoktól megszoktunk, nyilván Android 15, Magic OS 9, ezeken nincsen gond. Szóval, hogy nagyon, nagyon AI-os volt ez az egész történet, nagyon sok szolgáltatás, funkció, feature, extra került bele a Honor 400-akba, és ugye ebből a szempontból nem különbözik a 400 a 400 Pro-tól, tehát ugyanazt az AI, nem tudom, ökoszisztémát, meg ugyanazt az AI szolgáltatás kínálatot nyújtják mind a ketten. Ugye az lesz a nagy kérdés, hogy mikor jön ez a pont, hogy fizetned kell érte, mert szerintem mindenhol elő fog bukkanni ez a történet, hogy egy ponton majd azt fogja mondani az Apple, a Samsung, a Google, a Honor, meg mindenki más is, hogy jó, hát eddig élvezkedtél az AI-jal, tetszett, reméljük tetszett, most már mi is jól feltréneltük a cuccot a te adataiddal, úgyhogy most már leszel szíves érte fizetni is, mondjuk havonta egy $10, és akkor ez egy ilyen pluszbevételi szempont minden készülékgyártó számára is. Én azt gondolom egyébként, hogyha mondjuk a készülékgyártók odafutnak ki, hogy rengeteg bevételük van abból, hogy ők havidíjas modellben értékesítenek AI szolgáltatásokat, és emiatt nullszadóval adják a telefont, akkor szerintem ez fair, de hát erős gyanúm, hogy a kapitalizmus nem így működik, még Kínában sem, és nem fogják nullszadóval adni a telefont csak azért, mert máshonnan is van bevételük. Szóval ebben azért annyira nem hiszek, viszont abban igen, hogy ezek a szolgáltatások fizetősek lesznek, már csak azért is, mert tényleg nagyon komoly számítási igényük és energiaigényük van szerver oldalon, amit hát valamiből ki kell termelni, és szerintem minden cég erre bazírozik, hogy most jól beetetjük az AI-jal az embereket, mert mindenki megszokja, meg majd akarja használni, és akkor majd egy ponton hát lehet érte pénzt kérni, mert már annyira szeretnéd használni minden nap, hogy már nem tudsz nélküle élni, és akkor inkább kifizeted érte a zsetont. Na.
Jó, oké. Na, amit akartam még a dologgal kapcsolatban mondani, hogy ugye mától előrendelhető ez a két, illetve tegnaptól, de mondjuk, hogy mától ez a két cucc. A Honor 400 Pro-t azzal próbálják egy kicsit így jobbárosítani, hogy ki kell fizessed a 300 lepedőt érte, de adnak mellé egy tabletet ajándékba, hát az mondjuk egy ilyen alsó középkategóriás tablet, az X8, X8 Pad, X8A talán. Szóval nem egy különösen nagyon izgalmas termék, de hogy mégiscsak az így valami. A sima Honor 400-aknál meg ugye azon, hogy 10 lepedővel olcsóbb, mint eddig. Nyilván, és itt most megint van még egy aspektus, amit a Honor kapcsán akarok mondani, ugye amikor a Honor így levált a Huawei-ről, levált, érted? De mondjuk, hogy levált, és ugye elkezdett saját maga kialakítani a saját egyéniségét, meg dizájnnyelvét, meg szolgáltatásait, meg identitását, és bejöttek a magyar piacra, akkor nekünk mindig az volt az általános kritikánk, hogy hát tök jó, hogy itt vagytok, de a független piacon marha drágák az utcok, és tökre nem versenyképesek. Viszont cserébe az operátori piacon meg jó áron voltak. Feltöltőkártyával is általában, de előfizetéssel pláne. És hát miután ugye a magyar piac az ugye még mindig szolgáltató vezérelt 80%-os értékesítési részesedéssel, tehát az összes adott telefon 80%-át operátoron keresztül adják el Magyarországon, hogy értsétek, ez sok. Ezért aztán a Honornak az a stratégiája, hogy az a szolgáltatókon keresztül próbálta megnyerni az ügyfeleket, az egy jó stratégia volt és bevált. Olyannyira, hogy most hát ők azt mondták, hogy 10%-os piaci részesedésük van Magyarországon, ami a nullához képest relatív sok pár év alatt, és ilyen 5-7-10 ilyen ütemben lépkedtek előre. Ez mindenképpen menő, de most már ugye ott vannak, hogy most már a kártyafüggetlen piacon is lehet nekik olcsóbb a telefonjuk, és ezért most például a 400-ak szerintem tök jól vannak árazva. A másik része a sztorinak, ami érdekes volt ebben az esetben, hogy a Honor 400-akat, hát igazából Magyarországon mutatták be először, ami tök vicces, mert hogy miért, valószínűleg így jött ki időbe, de hogy 26-án lesz a kínai bejelentés, és ugye nálunk volt 20-án, most 21-én szintén van egy pár országban, 22-én van a briteknél, ezért van ugye a tesztembargó 22-éig, és ugye 26-án lesz Kínában. Tehát ez most tényleg úgy sikerült, hogy a terméket, ami egy fontos termék a Honor számára, egy mainstream cucc, azt nem először Kínába, aztán vársz 3 hónapot, és majd esetleg Európában, hanem így telibe tudtak neki csinálni globálisan egy majdnem egységes tartot, ami egy merőben új stratégia, és mindenképpen well done. Szerintem a Magic V5-tel nem így lesz, és ha most azt kérdezed, hogy miért nem V4, akkor elmondom neked, hogy azért nem V4, mert a 4-es szám az ugye nem jelent jót Kínában, úgyhogy ezt át fogja ugrani a Honor, és V5 lesz belőle, és ha azt kérdezed, hogy jól, akkor még 400, akkor elmondom azt, hogy a 400-at teljesen másképp mondják kínaiul, mint a 4-et, és ezért aztán az már nem gáz. Szóval, hogy valószínűleg a következő Magic V szériát, foldable szériát, azt majd először Kínában mutatják be, és majd onnan fog egy ponton Európába is megérkezni. És egyébként erre is rákérdeztem az Eriknél, hogy ennél az Erik Fang nevű embernél, hogy értem, hogy jönni fog majd az új foldable, és biztos szipi-szupi lesz, de hogy nem gondoltak-e arra esetleg, hogy ha már csinálnak high-end, csúcskategóriás flagship foldable-t, akkor csináljanak belőle egy kicsit olcsó verziót is, hogy több ember ki tudja próbálni, hogy milyen együtt élni egy hajlítható telefonnal, és akkor hát sejtelmes válaszokat adott, szóval nem kizárt, hogy lesz majd egy kicsit olcsóbb foldable is, mondjuk egy Magic V5 Lite, ez hogy néz neki? Na mindegy. Úgyhogy ezek a dolgok, ezek a beszélgetések megvoltak. Jó, igazából van még egyébként infóm a Honorról, mert nem csak ezzel az Erikkel beszéltem relatív sokat. Ja igen, neki mondtam ezt a problémámat, és most egy picit innentől a Honor 400-at lezárom, és átmenjek egy picit ilyen fail off topicba, és a Honornak így a stratégiájáról, meg a felépítésről beszéljek egy picit, legalábbis olyan szempontból, amit én ismerek belőlük. Szóval nekem van egy ilyen általános rossz érzésem akkor, amikor azt látom, hogy van egy prezentáció, amit egy gyártó tart egy jó termékről, de a prezentáció nagy részében arról van szó, hogy hasonlítgatják az Apple vagy a Samsung telefonokhoz, és természetesen kizárólag olyan aspektusok alapján hasonlítgatják, amely aspektusok alapján az ő telefonjuk jobb.
Lehet ilyet találni. Elég egy 60 Hz-es kijelzős iPhone 16-ot mellé rakni, és már is tudsz valamit mutatni, amiben a tiéd jobb. Lehet egy nagyobb aksit mutogatni, amiben szintén tudod mutogatni. Lehet azt mondani, hogy milyen az legalább nyitható a tiétek, meg nem BBB. Tehát, hogy nagyon sok aspektust tudnék én is találni, amiben jobb tud lenni bármilyen telefon egy random Apple-nek egy random tulajdonságától. Szóval, hogy ez nem olyan nagy truváj. És relatív szerintem egyrészt kontraproduktív. Tehát, hogyha mindig az Apple-t meg a Samsungot veszed elő, amihez hasonlítgatni akarod, azzal gyakorlatilag őket is piedesztrálra emeled. Tehát, hogy feljebb emeled őket, reputációt adsz nekik, mert hogy miért akarod kényszeresen hozzájuk hasonlítgatni, de nekem szerintem ennek a minősített eset, amikor a telefon úgy is néz ki, mint hogyha másolták volna egy iPhone-ról, és ugye ilyen a Honor 400 Lite, és hát erről nagyon sokat beszélgettem a Honornak a regionális marketing igazgatójával, aki Magyarországon járt az elmúlt pár hétben, és mondta, hogy szívesen találkozna velem, illetve elintézték, hogy találkozzunk, és akkor leültünk, és egy másfél órát pofáztunk arról, hogy a Honornak mik a tervei, meg hogy látja a piacot ez a hölgy, és szerintem ez egy tök jó beszélgetés volt, mert nagyon sokat tanultunk egymástól, én biztos. Ő kérdezte, hogy miért, ugye mi írtunk egy nem túl kedves hangvételű cikket arról, hogy Honor 400 Lite-nál miért gáz, hogy kameragombot vették át az Apple-től, meg a hátsó kamerakialakítás is ugyanaz, és akkor kérdezte, hogy most ez nekünk miért fáj annyira. És akkor megpróbáltam neki elmondani, hogy nekem az a problémám a Honor 400 Lite-tal, ami egy 100 000 forintos telefon, hogy úgy akar kinézni, mint egy iPhone 16, átvesz tőle olyan dolgokat, amiket már az iPhone-ban is utáltunk, de azért mégiscsak az Apple-re jellemző, és ezért muszáj átvenni, és ugye hát 5 annyiba kerül. És szerintem az azért probléma, mert egyrészt egy picit azt érzed, hogy nincs saját ötletük, ezért így mástól nyúlnak. Másrészt meg azt érzed, hogy direkt akartak csinálni egy olyan telefont, ami úgy néz ki, mint az iPhone, csak olcsóbb, hogy azok, akik iPhone-t akarnak venni, de nincs rá pénzük, azok ezt vegyék meg. Csak azt nem értették meg szerintem, de most én megpróbáltam, hogy az nem hiszem, hogy ez nagyon sokat változtat, de hogy szerintem az van, hogy ha te veszel egy telefont, csak azért választod azt, mert úgy néz ki, mint az iPhone, viszont olcsóbb, és utána megjelensz vele valahol, és mások is azt gondolják, hogy te csak azért vetted ezt, mert úgy néz ki, mint egy iPhone, akkor igazából egy csomó közegben és egy csomó társadalmi csoportban te egy csóró lúzer leszel, mert láthatóan akartál egy iPhone, csak nem volt elég Dellád rá, tehát te egy senkiházi vagy, aki csak ezt tudta kifizetni, és akkor viszont mégse inkább azt veszel. Tehát, hogy szerintem ez nem egy jó irány, hogy ennyire nagyon akarunk utánozni valamit. És akkor próbáltam ezt elmagyarázni neki, és most úgy csinált, mint aki megértette, lehet, hogy meg is értett belőle valamit. Nem hiszem, hogy ez egyébként a Honornak a termékfejlesztési stratégiáját most befolyásolni fogja, hogy én innen mit pofáztam egy marketingessel, aki bármennyire is magas pozícióban van az a marketinges, de minden esetre ez nekem egy ilyen jó beszélgetés volt, mert csomó minden más is kiderült, hogy osztják fel az országokat, mi a stratégia, merre felé haladnak, hol, melyik piacon, mik az érdekes dolgok, kit tartanak ők, vagy konkrétan ez a marketingvezető kit tart a legpotensebb konkurensnek, mit gondol róluk. Ezeket nyilván nem osztom meg veletek, mert ezt ugye így kvázi személyes beszélgetésben így nekem mondta el, mint saját véleménye, nem a Honor álláspontja, de mindenképpen érdekes volt, és én úgy jöttem el erről a találkozóról, hogy ez egy nagyon felkészült hölgy, aki csinálja a marketinget regionálisan a Honornál. Láthatóan valamennyire érti is így az európai mentalitásra, mert több éve dolgozik itt Európában, és hát szerintem ügyes. Tehát, hogy lehet, hogy fel tudja pörgetni a Honor marketinget az eddigieknél magasabb fordulatszámra, ami azt jelenti, hogy a mostani 10%-os piaci részesedésük simán lehet 10-12-13 mondjuk jövő ilyenkorra, mert benne van a lendület, ráadásul a termékek is egyre jobbak, meg egyre jobban vannak árazva a független piacon is, tehát az a kérdés majd, hogy mennyire bírják majd a versenyt AI fronton a nagyokkal, de a jelek szerint marhára el vannak számva a tekintetben, hogy ők ilyen AI szempontból innovátorok és majdnem, hogy piacvezetők akarnak lenni. Nyilván nem egyről csinálják, van neki partnerük, ugye a Gemini, a Google az nyilván evidens, de szerintem dolgoznak ők mással is össze masszívan, de csinálják, és úgy néz ki, hogy elég jól csinálják. Na, úgyhogy ezek voltak. Nagy dózisnyi Honor infót kaptam az elmúlt másfél hétben. Egyrészt ugye a marketinges hölgytől, Erik Fangtól, ezen a rendezvényen is, meg azzal, hogy már ki is tudtuk próbálgatni a telefonokat, és hamarosan lesz belőle teszt is. Szóval most így Honor ügyben elég felkészültnek érzem magam. Remélem, hogy át tudtam adni ebből egy csomó olyan dolgot, ami
talán számotokra is érdekes, vagy új, vagy egy másik aspektus. Szokás szerint lehet velem vitatkozni a komment folyamban, sosem haragszom érte, hogyha ez kultúrát mederbe történik, és hogyha úgy érzed, hogy ez a videó nagyon jól esett neked, és én mindig nézed, de még nem vagy feliratkozva, akkor légy szíves, ezt ne felejtsd el megtenni, és akkor a következő videóról sem fogsz lemaradni. És speaking of következő videó, ugye az van, hogy tegnap megkérdeztem, hogy akartok-e a CMF óráról rapid tesztet, és akartok, úgyhogy ezt kénytelen leszek megcsinálni. Szóval ez a következő projekt. Ezen kívül a tagoknak jövök egy sorsolással, az majd hamarosan lezavarjuk. Van benne egy Engve bringa, itt a szerkesztőség meg ki se bontottam, szerintem annak is nekiesek mindjárt, hogy összerakjam, és menetkész állapotba rakjam össze, hogy tudjam használni. Úton van egy furcsa roller, amit kérdezték, hogy kell-e, mondtam, hogy végül is igen. Most rám írt egy cég, aki egyébként egy mini PC-ket gyárt, kínaiak, a Minix ez a nevük, és hogy akarunk-e valamit tesztelni, és mondtam, hogy nekem semmi közöm nincs a mini PC-khez, de átnéztem a kínálatukat, és van közte ilyen autós, CarPlay Android autós fejegység, olyan, aminek a legalját sikerült bemutatnom itt pár héttel ezelőtt, és akkor elhatároztam, hogy szeretnék bemutatni egy jobbat is, amit tényleg működik, és ez egy $190 termék, amit most ugye ez a Minix gyárt, de ez egy merőben más árszint, szóval megírtam nekik, hogy ha gondolják, akkor azt elküldhetik, mert az egyik pont engem érdekel, és lehet, hogy még jó is lesz, szóval, hogy azt is berendeltem. Érkezik egy Amazfit óra, a Soundcore-osok is küldenek most ide termékeket, mert mondták, hogy az is úton van, és ami, hogy hát nagyon a leginkább érdekes a számomra, most, hogy már a fűnyírót beüzemeltem, és éppen elakadt vidéken, úgyhogy most szóltam a szomszédnak, hogy légy menj már át, és mess ki a fűnyírót a bokorból, és ez már a második eset, szóval most már lassan jövök neki valamivel, de amire nagyon, nagyon kíváncsi vagyok, az ugye a robotkoros porció, amit írtak a roborokkosok, hogy fogják küldeni, és elvileg valami jön már, mert a DPD írt reggel, hogy érkezik valami cucc, szóval nagyon sok cucc érkezik, és ezek mind ilyen különböző és érdekes dolgok, és ezek mellett természetesen, amikor készen vagyunk egy telefonteszttel, akkor abból lesz rapid teszt is. Na, tényleg befejeztem, nyomkodjatok meg gombokat, ha nem vagytok még feliratkozva, legyetek tagok, hogyha szeretnétek extra dolgokban részesülni, és egyébként meg mindenkinek köszönöm, aki idáig kitartott velem. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!